Sziasztok srácok, ebben a mai videóban folytatni fogjuk a Brawl Stars-os sorozatunkat, és látjátok, Brawl Pass-en összegyűlt pár láda, pontosabban egy Brawl Box, két Big Box és egy Mega Box, és ezt fogjuk ma kinyitni, és reméljük, hogy nyitunk valamit, ha pedig nyitunk, akkor azzal fogunk pár metet menni, ha pedig nem, akkor pedig valamelyik karakterrel. És látjátok, nem sokára már meg lesz szemzés, és 80 kupa kell, úgyhogy majd abból is lehet majd videó. Na, akkor kezdjük is el. 14 coins, Coletre 5, Bee-re 10. Big Box. 30 coins abba lehet. Felnek 12, tudom fejlesztés, ott a karakter! Basszus, gadget. Mert elfelejtettem, hogy felfejlesztettem. Mondjuk, hogy az jó gadget. Akkor most már itt ára van. Na, menjünk akkor tovább. Megabox. Not item. Abban nem lesz. 239 coins, Coltre 23, Barra 24. Bibi-re 30, Bóra 41 és Pokóra 74. És még az utolsó. Big Box 55 coins, Frankre 8, Barley-ra 9 és Pokóra 10. Na, akkor hát egy dolgot nyugodtunk utána, de még ez jó gadget, úgyhogy ezt később próbálni. És lássuk, hogy ki tudunk fejleszteni. Franket fel tudom húzni 6-osra. Akkor őt felfejlesztem, és megnézzük a shopban van-e valami. Ja igen, itt már begyűjtöttem. Akkor menjünk egy dót, és próbáljuk ki Nitának az új gadgetjét, megmutatjuk. Meg fiúk és lányok, azt szeretném mondani, hogy nem tudom, hogy közületek van-e valaki Fortnite-ozik, de nem sokára, pontosabban 4 nap múlva lesz rajta event, és valószínűleg, hogy lesz belőle videó, vagy lehet, hogy előadás, és akkor abból fogom az eventet majd kivágni. Majd meglátjuk. Ha előadás lesz, akkor az Twitch-en lesz. Ez a Róza az nagyon nem akar békélni, hogy már én is megtámadtam. Közben itt harcolok, amíg én egy Rózával harcolok. Inkább hagyom. Ott egy 3 kilókibos Leon. Jaj, az nem van. Viszont össze kéne szenni a Macira, hogy kicsit az ügyet, mert nem tudom, hogy meg tud. Ne, a robot! Hogy ne kéne hagyni. Jó, szép. A Róza arra ment. Mondjuk, ha meg a Róza leszedi, akkor meg gáz lesz. Akkor leszedem én a Rózát. Hát egy védelmet raktam a Macira. Kevesebbet tudják csinálni. Ez jó, hogy persze nem robotok ellen, persze nem a robot ellen, de ember ellen ez jó. Főleg, hogy menjünk itt is ment a Káló, viszont azt ki kéne írni, azt a Bálit. Megölték meg is felszedek. A
Bár nagyon kevés Power Cube van, úgyhogy valószínűleg nyerni fogunk. Nem, ő jobban kijátsza. Ne, és visszahozza a Marley. Nem benne, ezt próbáltuk felvettük 38-asra. Vagy 13-as és 38 tokent kaptunk. Nézzük, hogy van valami mondjuk ezt megcsinálnánk, ezt a küldetést akár. 9 ember tolni kell, és akkor hát még egy brawlboxot tudnánk nyitni. 5 egy El Primo. Azt hittem, hogy még marad az AFK-ba, mert akkor meg tudtam volna ölni. Látjátok, Bullra is van egy vagy 2 start gadgetem. Az egyik között ott az új gadget. Ne, arra tudok lőni. Az a baj, nagyobb a range-a, úgyhogy meg a távolságra is követjük. Ne, beakart volna. Halt. Itt volt, nem tudom, egy kár volt, azt hiszem. Ez hogy 3 Power Cube-ban nem fogsz érni. Aha, itt a kár. Nagyon helyre futottam. De lobos. Sokkal rosszabb, mint én. Volt. Meg ő is volt. Közben szegény. Vagy a robotzali megmegyünk. Vagy a kör. Én egy robotot ne ott tölje meg, és akkor... Így. Szuper. Jaj, 11 volt. Megvan! Nos srácok, ez a videó 8 perc, a videót kell lájkot és iratkozzatok fel. Én Miki voltam, sziasztok!